Egyfelől a mai napig nem tudjuk, hogy a Közös Ország Mozgalom méregdrága rendezvény sorozatát a Kossuth tér sarkában miből csináltad? Fönt van minden a Facebook oldalon, kiraktuk az elszámolást. Mikroadományokból, tudjuk jól. Nem mikroadományokból, bocs, ott jeleztük. Mikroadományokból csináltad. Válaszoltok a kérdésedre? Igen. Nem mikroadományokból, jeleztük azt is, hogy voltak nagy egyéni adományok, volt olyan, ami több millió forintot jelentett, volt olyan vállalati adomány is, ami érkezett, ott föl is van írva egyébként, most fejből nem tudom mondani, tehát hogy mi transzparensen szolgáltatunk. Nagyjából adatot. úgy, mint az Amnesty International-nél, ahol a 404 millió forintos éves gazdálkodásukból 3 milliót tettek ki az egyéni adományok, 110 milliót az Európai Parlament, másik 110-et az Open Society, a harmadik 100-at meg az ENSZ tette ki. Gondolom, akkor nálad is valahogy így alakulhat a nagy adományozók sora. Az interjúra készül, megnézted azt, hogy mikor közöltünk adatokat az elszámolásunkról? Akkor megnéztük, és amikor... Tehát nem nézed meg, és ezzel bevádoltál. Nem igaz, megnéztük, csak nincs lexikon agyabb, ne haragudj. Annak idején megnéztük, mi az, annak idején megnézted? Figyelj, ha elhívlak egy interjúra, hát ne hülyéskedj, tudom, ez most folyamatosan közben megnézzük. Figyelj, ha én ide jövök... Arra kérlek, hogy most kérdezek valamit, és közben folyamatosan pontosíts, jó? Kérdezhetek valamit? Fölmegyek, pertisrácok.hu, impresszum, megnézem mi a cég, beütöm e-cégjegyzék, megnézem mi volt a beadás, jó, ez miből van nektek? Jó, ez tehát visszatértél a közéletbe. Ülök az autóban, és hallgatom Nem, ezt akkor is elmondtam. Most bevádolsz azzal, hogy nem vagyunk transzparensek, miközben fönt van, és ott van az elszámolás tényleg. Hát nem hiszem el. Patreon.com vagy /Schlenkshow, ott fönt van, hogy hány száz ember, mi van vele? Írd be kérlek, mert hogy ne hogy hány száz ember utal nekünk havonta pénzt, ez egy független oldal, tehát én ezt nem tudom meghekkelni, hogy mutassatok többet, mert akkor meg tudom majd mondani a Pesti srácoknak, hogy mi a helyzet. Ott van fönt. Tessék. Na, örülünk, hogy így dúskálsz a mikroadományban, és gratulálunk. Gergely, egy interjúra, ha azt a fél órát, amit a technikai szünet volt, legalább egy desktop researcher eltöltöd, és megnézed azt a 3 kérdést, amit fel akarsz tenni, hogy mi annak az alapja, akkor már ez a téma, azt a 3